Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, miről nem beszél, vagy azért, mert nem akar, vagy mert nem is tudja, hogy mi az, ami történik vele, mert itt energiákat nézek, azokat, ami mindannyiunkat körbevesz, és azt tapasztaltam, hogy az én égi vezetőm és a ti égi vezetőitek hoznak össze bennünket, tehát akik itt vannak, azok biztosan azért vannak itt, mert az égi vezetői, a tiéd, meg a másiké, ők úgy látják, hogy elhangzik ebben a videóban majd olyan, amire szükséged lenne, hogy meghalt. Nem biztos, hogy az, amit te szeretnél. Egyáltalán nem biztos. Általában úgy intézik a dolgokat, hogy ilyen különböző helyekről halljuk meg, vagy látjuk meg azokat a témákat, amivel foglalkozni kellene. Én ilyen szándékkal csinálom, ilyen közvetítői szándékkal csinálom ezeket a videókat, mert egészen biztos vagyok benne, hogy olyan kort élünk, amikor ez a legfontosabb, hogy meghalljuk az égi vezetőknek a szavát, mert hogy ők segíteni szeretnének a jelenlegi helyzeten. Úgyhogy most az eddigiekhez hasonlóan 3 pakliból nézem meg azokat az energiákat, amit most lehet tudni, amiről beszélnek, és még fontos elmondani, hogy mindenki, aki kártyákat használ, igen, a saját tudása és a saját égivezetőinek a irányítása alatt áll, és arról beszél, és úgy, kivéve aki mondjuk a tanult leckét mondja fel, én a saját belső vezetésem által beszélek, arról, ami éppen jön, úgyhogy itt is majd azt fogjátok hallani, meg látni, hogy mi az, ami szerintem most fontos. Na, és akkor 2 tarópaklival szoktam megkérdezni azt, hogy mi az, amiről nem beszél, vagyis, hogy mi történik vele, amiről lehet, hogy ő sem tud, az a személy, vagy ha tud is róla, egyszerűen nem tud mit kezdeni vele, nem tudja szavakba foglalni, és én így próbálom a saját tapasztalataimat is beleötvözni abba, hogy lefordítsam ezt az energia nyelvét emberi nyelvre, és ebből meghalljuk azt, hogy ha velünk valami ilyen történt, akkor lehet, hogy nekünk is ezzel lenne dolgunk. És itt ez a lényeg, mert hogy ilyenekből tudjuk a saját életünket, az életfeladatainkat előbbre vinni, megoldani. És a 3. lap pedig az egy ki nem mondott szerelmes üzenetek kártyája, az a lapnak a neve, és ez pedig egy szöveges, ami arról beszél, hogy mi az, amit mégis megosztanak. És akkor hozzá is kezdek az első pakliból, megkérdezem azt, hogy mi az, amiről nem beszél ez a személy, de jó lenne, hogyha a néző tudna róla, miről nem beszél. Miről nem beszél ez? Miről nem beszél? És akkor ez az első pakli volt, a másodikat is nézzük, hogy miről nem beszél ez a személy. Mi az, amit nem mond el, de jó lenne, ha tudnánk, miről nem beszél. És a 3, az pedig már ugye a szöveges. Mi az, amit mégis tudhatunk itt, amit elmondanak. Jó, tehát megérkezett a 3x3 lap, még hozzá úgy, hogy első pakliból jött a botok királynője, aztán a botok 5-ös és a kelyhek apródja, a kelyhek 7-es, a császárnő és az erőlapja. Húha, itt ez nagyon erős ez a sor, itt azt mutatják ezzel, hogy bizony
Nem véletlenül mondtam el most az elején ezt, amit mondtam. Úgy látom, hogy itt valóban a felsőbb erők veszik át az irányítást, ugyanis amikor nagy arkánumok jönnek ki, az azt jelenti, hogy ott nekünk, egyszerű embereknek valami kevés beleszólásunk van a dolgok alakulásában, és a legjobb, amit tehetünk, hogyha alázattal elfogadjuk, amit az élet hoz elénk. És tulajdonképpen ez a két lap azt jelenti, ugye a császárnő, vagy uralkodónő lapja és az erő lapja is, ez egy nagyon-nagyon szuper jó lap, úgyhogy most az élet, vagy az isteni energiák kegyeltjei vagyunk mi is, meg hát ő is, hogyha engedi. De a legnagyobb probléma az mi életünkben is, szerintem az övébe is, látva itt ezeket a többi lapokat, hogy ellenáll neki. Nem engedi meg azt, hogy a lehetőségekhez mérten az égi erők besegítsenek. Na de nézzük azt, hogy akkor honnan indul. Van az elején a botok királynője. Lehetséges egy olyan személy ennek az életében, aki egy olyan királynő, vagy olyan botok királynője, két eset lehet, aki lenyűgözi őt, aki megtestesíti számára az erőt, az energiát, a szenvedélyt, a vágyat, és mindent, amit ilyen pozitív értelemben ő el tud képzelni ezen a téren, és a másik oldala ugyanennek a lapnak, hogy van az életében egy olyan nő, aki viszont a negatív oldalát testesíti meg ennek, aki uralkodik felette, aki ledominálja, aki visszaél azzal az erővel, azzal az energiával, amit a tűz, amit a botok energia ad. A botok energia az mindig a cselekvő tűzenergiát jelenti, sőt, manipulálja őt. És itt azért mondom, azért is szedem ketté, mert itt érzem, hogy most itt mind a kettőről szó van, különösen így ennek a két lapnak a megjelenése miatt. Szóval, hogy itt a botok királynője, ez egyeseknél lehet egy olyan személy, aki az ő álmainak a ne továbbja, más esetekben lehet egy olyan, aki a rém álmainak a ne továbbja. És a botok 9, vagy a botok 5-ös, a 9-es a másik, az ugyanilyen védekező lap, de a botok 5-ös az pedig nem is védekező lap, hanem inkább ez itt a veszekedős lap, amikor beleállna a vitába, ez a szenvedély, a tűz, a hév, amikor nem engedek, hogy másnak igaza legyen, ha megnézzük ennek az ábrázolását, ott megy a húzavona, a kötélhúzás, olyannyira megy, hogy már izzanak a botok, tehát ez nem egy most kezdődött dolog. És ez, ha a két esetet viszem tovább, abban az esetben, ahol a manipulatív botok királynője van, akkor vele megy ez a húzavona, akitől nem tud megszabadulni, akivel kapcsolatosan ott van ez talán a sevelese nélküle kapcsolat is. És pontosan ez az, ami miatt nem tud tovább lépni, ami miatt nem tud más tenni, mint hogy húzakodik állandóan. Ha viszont nem a manipulatív botok királynőjéről beszélek, hanem a álmai ne továbbja királynőről, akkor viszont saját magában van ez a dilemmázás, akkor saját magát emészti amiatt, hogy most mit tegyen, hova, hogyan folytassa, hogyan viszonyuljon hozzá, mit csináljon vele. Ez a két rész
szakítja őt ketté, és tulajdonképpen, ha most így, ami jött még, ez lehet ugyanaz a személy, tehát lehet neki egy olyan botok királynője, aki megtestesít mindent, amit ő valaha is egy nőből, vagy hát egy személyből szeretett volna, és van egy másik, aki meg az életét mondjuk így uralja, de olyan módon uralja, hogy szinte lehetetlen kiszabadulni belőle, mert a botok királynője, hát ő a tökéletes manipulátor. Nem biztos, hogy rossz indulattal, egyszerűen ő csak így uralkodik, ő csak így uralja a környezetét, neki ez a természetes, és bizony hozzátartozik ahhoz, hogy nem véletlenül lett ilyen nagyon elterjedt a közbeszédben például ez a narcisztikus viselkedés és a magatartás, ugyanis rengetegen vannak, akik a manipuláció eszközét használják, kicsi mértékben is, szinte mindenki, de van, aki nagyon durván. És egyre inkább az látszik a nagyon durva manipuláció használata, és az élet minden területén, ismétlem, tehát nem csak párkapcsolatban, hanem például a munkahelyen, a boltban, egymással való kommunikációban, még a barátok között is, és nagyon-nagyon tisztának kell ahhoz lenni, és nagyon-nagyon ismerni kell saját reakciónkat és a másik szemét, és az, hogy mi zajlik közöttünk, hogy felismerjük, hogy most itt valaki engem manipulálni akar, és amikor ezt felismerjük, ez nem a direkt manipuláció. A direkt manipuláció az könnyű felismerni, a rejtett manipuláció az, amikor egy másik szeméről olyat állítunk, amit senki nem tud se bizonyítani, én se, de nem is akarom, és a másik személynek meg nincs rá lehetősége, hogy ő ezt cáfolja. És bizony ez a narcisztikusoknak ez a nagyon-nagyon bevált taktikája, és ezt mondom, nagyon is elterjedt, tehát nem véletlenül van így elterjedve a közbeszédben. És azért mondom ezt, mert a botok királynőjének a negatív oldala ezt nagyon tökéletesen tudja. Tehát úgy tudja előadni azt, hogy bevádolja a másik szemét, hogy esélye sincsen annak a másiknak megvédeni magát. És itt a kelyhek apródja követi ezt. És azért problémás ez, hogy a kelyhek apródja követi, mert az ilyen tökéletes manipulátort, a tökéletességre fejlesztett manipulációt egy kelyhek apródja nem tudja legyőzni, az csak szenved tőle, az nem, egy apród nem partnere egy királynőnek, tehát így belátható. Egy kelyhek királya tudna esetleg versenybe kelni vele, de legyőzni még ő sem tudná. Itt csak az uralkodó minőség, aki magasabban van. Tehát itt az a lényeg, hogy egy manipulátorral szemben csak az emelkedettebb rezgésszintű személy tudja legyőzni, mondjuk így, hogy legyőzni, de nem is legyőzi olyankor, hanem akkor ő fúj visszavonulót, mert ő érzi meg azt, hogy a magasabb rezgésszinten ő nem tud elbánni. És minden ilyen narcisztikussal szemben az az egyetlen megoldás, hogyha mi saját magunkat fölemeljük magasabb szintre, mint ő van, és ő visszavonul. És ezt nagyon is megtapasztaltam, hogy több mint 10 évig próbáltam ezt a fajta taktikát, hogy húzavona és minden, az ilyen nagyon tökéletes manipulátorral megoldani, és semmi nem használt, és amikor elkezdtem a rezgésemre, a tudatszintemelésre fókuszálni, akkor ő egyszerűen csak eltűnt.
de tényleg eltűnt az életemből is, és nem kellett hozzátenni semmit sem. Tehát azért mondom, hogy, és látom most már másoknál is, akikkel ezt így fejlesztjük, hogy ugyanilyen eredményeket érnek el, tehát biztos vagyok benne, hogy ez az egyetlen segítség, vagy eszköz ellenük, akik ilyen manipulációs eszközöket használnak, hogy a tudatszintünket följebb emeljük, és neki is ez lenne. De itt van a Kejhek hetesével, hogy rengeteg lehetőség is adódik az ő számára, a bőség zavarával küzd valószínűleg ezzel a sok érzelmi lehetőséggel, és ezen a lapon a Kejhek hetes ábrázolása, hát tulajdonképpen csak ez az egy, amelyikben a sárkány van, az egyetlen, ami veszélyeket rejt, az összes többi az mind pozitívabb eredményt sejtett, mint a jelenlegi helyzet, úgyhogy ha belekezd, azt jelenti így ebben az értelmezésben, hogy ha ő bármelyikbe belekezd, ő biztos, hogy jobb helyzetbe kerül, mint ahol most van. És elérkeztünk középre ide a uralkodó nő lapjához, és ő uralja ezt az egészet, ezt a 3x3 kártyát. Az uralkodó nő, ő az, akit mondtam az előbb, hogy az uralkodó, vagy az uralkodónő képes egy ilyen manipulátoron kifogni a vitorlájából a szelet, ő képes meglátni azt, hogy egy ilyen botok királynőjének milyen eszköztára van, mikor, mivel próbálkozik, és itt azt érzem ezekből a napokból, és azt sugallják azt, amit mondtam, hogy az égiek energiát adnak, itt az uralkodónő energiát adják neki is, nekünk is, hogy ne hátráljunk meg, hanem merjünk beleállni abba, merjünk elkezdeni ezeket a lehetőségeket, merjünk belefogni abba, hogy fejlesszük magunkat, mert itt van az uralkodónő energia, tehát kapjuk a lehetőségeket, és jön hozzá az erő is. Képesek leszünk, és itt ugye megint az van, ahogy az erőlapja azt is mutatja, hogy a tiszta női energia az képes megszelídíteni a legvadabb oroszlánt is, a legvadabb vadállatot is, és ez ugyanazt jelenti, amit itt elmondtam, hogy a manipulációval a tiszta női energia, a tiszta, a végtelen energia, a forrás energiának a felhasználásával, a rezgés szintünk emelésével tudunk tulajdonképpen felülkerekedni. Ő is ezzel tud, viszont hogyha ő neki nincsen, akkor, amit sokszor szoktam mondani, a másik személy, aki hozzá kapcsolódik energetikailag, tudja őt segíteni. És kérlek, aki olyat gondol, hogy én nem segítek neki, meg akiben az irigység fölmerül, annak semmi keresni valója egy ilyen tiszta energia környékén, mert az irigység az a sötét oldalhoz tartozik, annak nem segít az égi erő abban, hogy az ő irítségét növelje. Itt, ha akar bárki egy kapcsolatot, egy párkapcsolatot, az csak tiszta szeretettel tudja megoldani, az csak tiszta energiával tud hozzá kapcsolódni, és azt tudnak segíteni föntről. Az irítséget azt nem fogják segíteni, azt a sötét oldalnak az erői támogatják. Minden, ami irítség, ami a másik embernek a leszólása, a negativitása, az mind onnan ered. Annak semmi köze a széphez, a tisztához, a jó Istenhez, ahogy mondjuk, a teremtőhöz, annak nincs köze. És ezt nagyon fontos lenne így magunkban is tudatosítani, hogy addig, ameddig mi olyan gondolataink vannak a másikkal kapcsolatosan, amiket elsoroltam, addig nem lesz jó a kapcsolatunk. Muszáj
muszáj a tiszta energiát rá fókuszálnunk, muszáj azt beengedni az életünkbe, mert csak azt tud hozni szépséget. Most nézzétek meg ezt a két lapot, most így, ahogy így ránéztem, ez a két lap, nekem most így, ahogy ránéztem, a poklot juttatta eszembe, hogy tényleg ő valószínűleg a poklát éli meg a vörös izzásával, és itt a többi lapnál meg ez a szelíd lágy fények pedig azt mutatják, hogy van lehetőség a változtatásra, de nekünk kell. Nem fog jönni magától, nem fog jönni a sült galamb. A Jóisten nem cselekszik helyettünk, ő lehetőséget ad, itt van. 3 lehetőség itt ebben a sorban. Rengeteg mindent kínál, de a döntés a miénk? Mindig. Nem dönt helyettünk, mert amikor azt mondjuk, hogy várunk, majd a Jóisten megteszi, nem, akkor mi nem döntünk. Azt döntöttük, hogy mi nem akarunk változtatni az életünkön. Mi bennünk nincsen bátorság, nem tudjuk elhinni, ő sem, nem tudja elhinni azt, hogy ő képes erre, képes megtisztulni. Nem baj, ha nem hiszünk benne abban, csak csináljuk. Vagy nem baj, ha nem csináljuk, csak higgyük. Tehát mindegy, az oda-vissza, valamelyiket kezdjük el, őnek is ez lenne a jó. Én remélem, hogy mivel az ő energiáját kértük, hogy nála ezt sokkal erősebben fogják az égi segítők adni, de mindenképpen fontos, hogy kérni kell az égi segítséget, kérni kell azt, hogy mutassák az utat, nem dolgokat kérni, csak a segítséget, az útmutatást kérni, mert a többi az már csak a mi szerény emberi elménk képzelete, és az égi képzelet az meg sokkal-sokkal nagyobb léptékű, mint a miénk. Hát most akkor ennyi volt, vagyis ennyi az, amit ebből láttam, és akkor megnézzük ezt a 3 szöveges kártyát, hogy az mit jelent, abból mit tudhatunk meg. Az első azt mondja, hogy ebből a kapcsolatból, ebből a helyzetből mindkettőnknek nagyon sokat kell tanulnunk, vagy mi mindkettőn nagyon sokat tanulunk. Ő is úgy érzi, hogy és akkor itt mondom, tehát, hogy itt bármelyik botok királynőjéről legyen szó, mind a 2 esetben rengeteget tanul abból. És a másikban megnézzük, hogy ami középre kijött, azt mondja, hogy te vagy az egyedüli, vagyis az egyetlen. Tehát lehet, hogy erről mit magyarázok többet, hogy ő sok mindent tanul általad, tőled, és mégis te vagy neki az egyedüli, és ez a kártya pedig arról beszél, hogy ennek a kapcsolatnak rengeteg hullámhegye és hullámvölgye volt, tehát ez ilyen egyszer nagyon jó, egyszer nagyon nem jó, és ettől ő már függővé vált. Tehát, hogy nem is a kapcsolat, nem úgy értem, hogy a függővé vált, hanem úgy, hogy nem tud tőle szabadulni. Szüksége van neki arra, nem a hullámhegyre és völgyre, hanem magára a kapcsolatra, mert megérte benne a legnagyobb jót és a legszörnyűbb poklot, és mégis ez kell neki. Kell, egész egyszerűen kell, mert hogy itt rájött arra, hogy mind a ketten sokat tanultatok belőle, és te vagy, aki ennek ellenére mégis te vagy az, akire neki szüksége van csak rád, és csak mindig, most is, és máskor is. Úgyhogy ez az, amit most itt láttam, vagy amit most át tudtam adni, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok. Köszönöm, hogyha megkerestek, és akár a személyes egyéni kirakást kértek tőlem, most még lehetőség van, következő néhány napban még. A leírásban megtaláljátok az elérhetőségem, ahova rá tudtok írni. Figyelmetekbe ajánlom még azt is, hogy elkezdtem egy olyan
bejegyzés sorozatot, terveim szerint ez tényleg egy sorozat lesz, amikor az égi energiáknak nem az általam lecsatornázott, nem, a mások régiek által lecsatornázott, de a tudásom egy alapját képező égi energiáknak a részleteit osztom meg így a bejegyzésben, hát ha másoknak is segít, és hát ha másoknak is ad valami olyan rezgésszint emelkedést, amiről itt beszéltem, tehát, hogy ilyen, vannak olyan szövegek, például a Biblia olvasása, és a Krisztusnak, de annak is az új szövetség része leginkább, a Krisztusnak a tanításai például azok téren és időn át is rezgésszint emelést okoznak, és én ezt is úgy érzem, és reménykedem abban, hogy ezekkel a bejegyzésekkel tovább tudom adni, amiről pedig úgy gondoltam, hogy vasárnaponként az egész hetit egy ilyen hangos videóban elmondom, akinek nem találkozik a hét minden napján velük, vagy csak úgy tudja megnézni, akkor meg egy ilyen hangos felolvasást csinálok belőle, ilyen pár perc, 5-6 perc lesz az egész, nem sok. Úgyhogy ilyet terveztem, azért, mert mondom, hogy itt látszik, itt is ez jött ki, hogy az uralkodónő és az erő, amit az égiek hozzá tudnak tenni a mi életünkhöz, azt megadják, és én ezt tovább szeretném adni mindenkinek. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, és lájkot, a feliratkozást, és mindent, amit kapok, a kommenteket is, és igyekszem rájuk válaszolni is. És mit még akartam mondani? Ja, azt, hogy mindenkinek minden jót kívánok, addig, ameddig újra találkozunk. Sziasztok!